Tisztelettel köszöntjük kedves nézőinket, itt a heti kettes újabb száma. Beszélgető partnerem ismételten Polgár István, és mai témánk, az első témánk, ez pedig a földtörvény, a földmutyi. Ezzel kapcsolatosan mi a gondolatod, István? Én is sok szeretettel üdvözlöm a nézőinket. Hát ez egy Trianon 2-ként tudnám elhelyezni ezt a törvényt. És ami engem legjobban bánt, az az, hogy nincs reakció. Ez tény, az emberek nem igazán reagálnak erre a dologra, nem tudják, hogy mi történt. Összegezzük, hogy mi az, ami történt ezzel kapcsolatosan. Ugye végigment körülbelül egy éves vitája lezajlott ennek a földtörvénynek, nem csak ellenzéki reakciók voltak rá, hanem ez törést okozott a Fideszen belül is, hiszen a Fidesznek a földpolitikáját, gazdapolitikáját megalkotó Ángyán József kilépésével zárult ugye a földtörvény szavazása, és már a vita során is folyamatosan ellenvéleményt alkotott ő, mint a koncepció megalkotója. Fazekas miniszter úr szerint minden rendben, ilyen jó törvény sehol nincs Európában, mindenféleképpen megvédi a magyar földet, és nem érti a Jobbiknak a tiltakozását, meg egyáltalán aki nem értett földtörvénye egyet, az nem érti, hogy miért nem értett vele egyet. Kezdjük akkor boncolni esetleg a tetemet, hogy miről is van szó. Kezdjük az elején. Ki volt az, aki a földet, a magyar anyaföldet oda sorolta, hogy ez az áruk szabad mozgási körébe, adható, vehető körébe tartozó tétel lett? Hát igen, tehát ez a 2002-es... Vagy 2001-es? 2001-es unióval való szerződés kötéskor került bele a földtörvény, tehát a föld. Az áruk szabad mozgási körébe. Az áruk körébe. szabad mozgásába, és ezt, ha jól emlékszem, akkor Martonyi Én is János. így emlékszem, tehát ez is egy fideszes dolog volt, aminek ezt köszönhetjük, hogy a magyar anyaföld alapvetően az Európai Unióval kötött szerződés szerint szabadon adható, vehető. Tehát innen indul a dolog. Az, ami akkor elkezdődött, azt most befejezik. Azt most szépen befejezték. Szépen befejezik. És akkor mi ezen túlmenően a közvetlen aggályunk? Ugye itt beszélünk fogalomzavarról, például külföldi fogalma. Ez alapján, a törvény alapján eléggé sajátosan van értelmezve. Igen, itt a külföldinek kiszámít ez az alap tény, tehát az unión belüli tagországok állampolgárai nem számítanak külföldi állampolgárnak, az körülbelül több mint 500 millió ember. És ami ez mögött folyik még, amit talán nem is reagálnak le sokan, ez a Merkel unióféle Egyesült Államok közti paktum előkészítése az amerikai Egyesült Államok állampolgára is ebben igen, tehát egy szabad kereskedelmi áramlás, tehát ugyanaz, mint a unió tagok lennének, ugye Izrael is ide tartozik, most már ugye, mint társult tagországok is ugyanebbe a körbe tartoznak, így. Ha őket is ide veszik, ez már legalább 800 millió ember. Na szép, hát végül is 10 millió magyarra ez a durván 1 milliárd konkurencia, biztos nem kell nekik a magyar föld, hiszen itt nincsen ivóvíz, ez nem jó minőségű föld, itt sivatagi viszonyok vannak, tehát itt nem lehet jól termelni, úgyhogy ez itt érdektelen a külföldiek számára. Emlegetett Fazekas miniszter olyan tételeket a földtörvény kapcsán, hogy olyan feltételekhez kötik a földvásárlást, hogy 3 év igazolt helyben lakás, meg hogy 3 éve már kellett neki mezőgazdasági tevékenységet végezni, illetve hogy lesz valami jó kis bizottság, földbizottság, ami majd meg fogja akadályozni azt, hogy külföldi vásároljon, mert hogy vétójoga lesz a földbizottságnak a vásárlásokban. Hát igen, csak ez a földbizottság is szerintem a magosz emberei fogják hát ez nagy valószínűséggel úgy, ahogy akik nem emlékszem rá, hogy valamit tettek volna a magyar gazdákért. A saját maguk javára jól megtették. Mert igazából nekik kellene a parlamentbe képviselni a gazdákat. A törvények azért vannak, hogy kijátsszák őket. Tehát Sukorónál is láthattuk, be volt jelentkezve
simán ment a... Senki nem kérdezte meg, hogy egy Yoav Blum nevű izraeli állampolgár, izraeli lakóhellyel hogy juthatott hozzá 180 hektár pilisi szántóhoz és gyümölcsöshöz, úgy, hogy jelenlegi magyar törvények értelmében külföldi nem birtokolhat magyar termőföldet, neki mégis volt valahonnan 180 hektárja, amit megpróbált elcserélni Sukoron. Ez egy ilyen állatorvosi ló, itt is, mint tudjuk, két izraeli befektető ellenséges viszonyának köszönhetjük, hogy egyáltalán kipattant ez a botrány, hiszen konkurenciát érzett egy másik izraeli befektető, aki szintén kaszinót épít, csak ő valahol Budapest környékén teszi ugyanezt. Hát meg Budázi Györgynek azért köszönhető. Hát természetesen ő volt az, aki ezt az egészet kirobbantotta. Ő, amit szeretnek azért elhallgatni. Igen. Mi az, amivel szerinted meg lehetne védeni a Földet? Mi az a hatásos Nagyon egyszerű lépés? Szent Koronaton. Egyértelmű, tehát igen, amikor mindent föltulajdon a Szent Koronáig. Semmi más nem védheti meg. Tehát, de ezen kívül gyakorlatban lehetne még azt alkalmazni, amit javasoltak is nagyon sokan, és ami az eredeti fideszes koncepció is volt, hogy kisméretű családi gazdaságokat juttatnak lehetőséghez, és olyan birtokméreteket határoznak meg, amely ezt támogatja, tehát nem alakulhatnak ki több ezres birtokméretek, még gazdasági társaságok esetében sem, amit ugye ez a földtörvény nem akadályoz meg, nyugodtan létrejöhetnek 1000 hektárnál nagyobb birtoktestek, sőt, ezeket összeadhatják, többszörözhetik. Úgyhogy ennyit erről a földtörvényről, és kérjük a kedves gazdákat, bizony kezdjenek el lázadni, mert 2014 májusa után késő lesz. Köszönjük szépen a figyelmet, és ajánljuk a többi filmünket is a figyelmükbe.